Hello, hello, odahaza, és üdvözlet ideben. Köszöntöm a veszprémi ászrajárókat, úgyis, mint ágyrajáró. Pillanat, megnézem, hogy van-e még itt valaki? Jó, van, nincs, hála Istennek, senki sem, csak álmaim hűlt helye. Az ember mostanában már az ágyában sem bízhat egyedül. Hát tekeltettél fel, nem találkoztunk már valahol, még TV Maci koromból valószínűleg. Köszönöm szépen a kokorékolást, ez egy élő, egyenes adás, ami azt jelenti, hogy ebből egyenesen következik a főcím. Azt mondják, hogy őrület a köbön, minden, amit csinálsz. Hát lépj át te is az inger küszöbökön, nem lesz semmi gáz. Vagyok, aki vagyok, ugye megpróbálsz érteni, ha furcsának találsz. Vagyok, aki vagyok, ugye mellém állsz, s lehetek, még nálad állsz. Vagyok, aki vagyok, ugye megpróbálsz érteni, ha furcsának találsz. Vagyok, aki vagyok, ugye mellém állsz, s lehetek, még nálad állsz. Szóval Veszprémben vagyunk, a Vetési Albert Gimnázium nem akár mekkora mondhatni emberes tornacsarnokában. Fogalmam is, hogy mennyien lehetünk, és elnézést azoktól, akik nem fértek be. Ilyen sokan azt hiszem még sohasem voltunk együtt. A gimnázium képzőművészeti szakköre tegnap beszabadult ide, és nekiesett annak, amit csak lehetett, telefirkált, hogy úgy mondjam, hát szóval oda kozmált mindenfélig erre a sok falra, ami itt van. Nagyon jól sikerült egyébként, és meg is köszönjük nekik. Elneveztük ezt a stílus telefirknek, illetve telepingának, úgy is lehet mondani, graffiti. De vannak helyek azért az iskolában, amit nem sikerült befesteniük, például az iskola oromzata. Oda kint lebeg teljes erőből most már azt hiszem 5 hete az ász zászló. Ez az zászló azt jelzi, nem csak itt, hanem következő adásunk helyszínén, Hódmezővásárhelyen is, hogy a gyanútlan középiskolások jól teszik, ha vigyáznak, mert továbbra is keressük azokat a fiatalokat, azokat a tehetségeket, akik eltérően viselkednek az átlagtól, képviselnek valamilyen sajátos értékrendet, magyarul ászoknak lehet őket nevezni. Továbbra is fontos szerepet játszik az adásban, mint egy 55 perc múlva a telefax. Ezen keresztül fogjuk megkapni majd az értesítést Hódmezővásárhelyről, az ottani diákzsűritől. 3+2 a neve az együttesnek, nagyon helyesek így együtt. Ők fogják elküldeni tehát nekünk azt a papírt, amelyből megtudjuk, hogy ki lesz Veszprém ásza. Természetesen ajándékozóink most is vannak, mert a hagyományokhoz hülyek vagyunk. Jó reggelt kívánok! Vegyes párosban indul a két csapat. Az úr a hölgynek, a hölgy az úrnak fog valamilyen frizurát csinálni. Hát az a kérdés, hogy miért? Ezzel a női szaszonhajvágással készült frizurából csinálnak egy gála frizurát.
Gála frizurát? Az mitől gála, hogy majd boldogan rohangál a környéken? Nem, ez attól gála frizura, hogy versenyeken így szokták a gála frizurát megfésülni. Ja, hogy attól jó. Hát ez világos teljes mértékben. Hát egy Cure az űrből, ha jól látom, őt milyen frizurát fog kapni? Én ebből az alvilági formából fogok egy emberi kinézetű frizurát csinálni. Ehhez te mit szólsz? Hát, szóval se jutott. Hát ezzel nem csodálkozom. Hú, ez kemény, mondhatnám, hogy metálos. Nagyon emberesen néz ki. Hát erre még vissza fogunk térni természetesen, már csak azért is, mert Veszprém ászának is készül majd egy nagyon szép frizura, persze abban az esetben, hogyha vállalja, hogy a kezetek alá adja magát. Lehet, hogy pontosan éppen nem lesz szüksége első ászjelöltünknek erre a bizonyos frizurára. Minden esetre az tény, hogy őt SS Bernadettnek hívják, és az ő haja elég sokszor össze szokott kócolódni. Amikor például egy kicsit jobban fúj a szél a kelleténél, akkor szerintem ebbe szokott kapaszkodni. Úgyhogy amikor Árbózt és Vitorla megtéve törve lóg, akkor jól jön egy kis haj. Ismerkedjünk meg tehát egy többszörös férfiunál is jobb, icipici bajnokkal. SS Bernadett. Hányszor kell borulni az embernek, amíg megtanulja azt igazán, hogy merről fúj a szél? Hát ahhoz egyszer, hogy merről fúj a szél, de ahhoz, hogy versenyen kellő gyorsasággal fel tudja állítani a hajót és tovább tudjon menni, ahhoz rengetegszer kell borulni és gyakorolni kell az, hogy hogyan kell rendesen visszaállítani, minél gyorsabban, ne veszítsen időt az ember. Mikor volt az első alkalom, hogy kimentél? Emlékszel még, vagy olyan kicsi voltál, hogy már nem tudod? Vízre? Az fogalmam sincs sajnos. Hát apuval kezdtem el vitorlázni, ő régen versenyzett, és aztán edzősködött, és magától jött az egész. És ő simán megbarátkoztál a vízzel? Nem. Eleinte tetszett, aztán utána volt egy kis kudarc, mert felborultam, és kint maradtam a Balaton közepén, és apa nem tudott értem jönni, és aztán utána egy évre abba hagytam, mondom, nekem ebből elegem van, én ezt nem csinálom tovább. És akkor hogy tudtál kijönni egyáltalán? Én horgászok szerettek volna kihúzni, de aztán úgy döntöttem, hogy megvárom apát, aki odaúszott hozzám, és akkor felállította a hajót, és így tudtam kijönni. És ezek után egy évig nem vitorláztál? Igen. Ez a nagy borulás hány éves korodban volt? 5 vagy 6 éves lehettem, úgyhogy még elég kicsi korban. Ez volt az egyetlen nagy borulásod? Nem, hát azóta volt rengeteg, de azóta nem félek a víztől. Te híres voltál klubban, hogy te vagy a nagy boruló, vagy? Igen, ez tényleg így volt. Nem is a boruló, hanem mindig elsüllyedtem, mert nagyon picike voltam, még kezdő kis optimisztás, és hát állandóan elsüllyedtem, mert kevés volt a kilóm, nem tudtam rendesen vitorlázni, és elnevezték a hajómat Nautilusnak, tenger alatt járónak, és neked mi volt a neved? Nemo néni. A vitorlázáshoz mi kell tulajdonképpen, amitől az ember igazán meg tudja érezni, hogy hogyan kell ezt csinálni? Szóval te például attól vagy jó vitorlázó, hogy hosszú hajad és megérzed, hogy merről fúj a szél hamarabb, vagy? Nem, nagyon sokat vitorláztam, hát kiskorom óta szinte minden nap, és szóval érzem most már a hullámzást, a technikát, taktikai dolgokba is most már elég jól belejöttem. De azt hiszem, hogy elég összetett sport, tehát nem elég az, hogy jó fizikummal rendelkezzen az ember, hogy ki tudja ülni a hajót, hanem hát azért taktikára is szükség van, technikára is. Hányszoros bajnok vagy te? 4-szer nyertem magyar bajnokságot és 2-szer osztrák bajnokságot. Ez a női kategóriában? Nem, összetettben, tehát fiúk közt. Ezt most nem értem. Hát úgy, hogy a fiúk és a lányok nincsenek külön választva Magyarországon, hanem együtt rajtolunk és együtt versenyzünk. És ez azt jelenti, hogy te az összes magyar fiút is megverted már többször? A kategóriámban igen. Ez milyen kategória? Ez az európai jolla, amivel versenyzek. Jól le? Igen. Ez milyen típusú hajó? Hát ez egy egyszemélyes, svertes kis hajó. Ilyen kicsi lánynak ilyen kicsi hajó? Hát azt hiszem, hogy még a hajóhoz is kicsi vagyok, szóval nem az, hogy kicsi lányhoz kicsi hajó, mert hát, nem olyan kicsi. Miért mekkorának kell lenni a hajóhoz képest a versenyzőnek? Hát ez nincsen megszabva végül is, bármekkora lehet, de egy ideális súly az olyan 60-65 kiló lenne. Ehhez képest én nem vagyok annyi. Hát mennyi vagy, ha szabad megkérdezni? Most éppen télen, most ugye nincs idény. Most 52. Ez a versenysúly? Nem, a versenysúly az 55. Nehezebbnek kell lenni? Igen, kellene.
És akkor mit raksz magadra, valami tőkesúlyt, vagy mit? Nem szabad, tilos. Hát erősödök. És ez azért van, hogy a hajó rendesen merüljön és üljön a vízbe, vagy mitől? Nem, hogy rendesen ki tudjam ülni, és ne dőljön fel, ne boruljak fel. És hogy gyorsabb legyek. Aha. Szóval te az összes magyar fiatalembert megvered jelen pillanatban, ugye? És ez a felnőtt korosztályra vonatkozik, vagy az ifjúsági korosztályra? Ez a hajóosztály most felnőtt korosztály. Tehát felnőtt olimpiai hajóosztály végül is. Biztos, hogy lány lennék, és én mindenkit megvernék, az összes fiút, és akkor azért nem tudom, merre repülne velem a hajó egy idő után. Hát nem, mert én ezzel nem elégszem meg, hogy itt Magyarországon megvertem a fiúkat. Nem, kint is. Szóval szeretnék kijutni az olimpiára, igaz, hogy ott már csak lányok fognak versenyezni ebben a hajóosztályban, és hát szeretnék ott is jól szerepelni. És erre milyen esélyeid vannak? Most bekerültem az olimpiai B-keretbe, de még meg kell futnom a szintet, ami azt jelenti, hogy a világkupa versenyeken, világbajnokságon, Európa-bajnokságon 1-8-ba kell végeznem, ahhoz, hogy kijussak. Egy mibe? Első 8-ban. Ja, értem. És ez most azt jelenti, hogy te a magyar férfi válogatottba kerülsz be? Igen. Hát, hogy sok szakállas ember van. Hát vannak azok is. Eszes Bernadett. Ászjelölt, és most már Ásztallér tulajdonos is, gratulálok hozzá. Ha jól tudom, akkor neked most éppen Olaszország vizeit kellene szelned, ugye? Igen, ott van egy világkupa versenyem. És most csak miattunk maradtál itt? Hát igen, részben. Jó van, akkor ezt szerettem volna hallani. Mondd csak, szeretsz takarítani? Nem. Nem, pedig most lehet tényleg szépen fáradj oda az ászsarokba, és takarítsd le az asztalról mindent, ami ott van finomság, mert úgy hallottam a riportban, hogy néhány kiló hiányzik még a versenysúlyodhoz, úgyhogy jó étvágyat kívánok hozzá, jó? Foglalj helyet ott, mi pedig megnézzük addig, hogy a kereskedelmi és vendéglátóipari szakközepesek mit készítettek még. Hát, hello, ide jövök először ehhez a gombához. Gondolom, ez sokáig tartatott, amíg a Bakkonyban megtalálhattátok. Miből van? Ez marcipánból, meg fatörstorta, ami csokis piskotából és csokolád és krémmel van, és marcipán figurák vannak rajta. Ez a gomba lesz az AC, gondolom. Hát elég szép nagy darab, és mondd csak, vers van hozzá valami? Ha megeszem, ez a gomba, beépül az alagomba. Igen, hát időzített gombaként hatott ez a vers. Nagyon kedves. És mondd csak, lesz még más is, ami az ászasztalra kerül majd, amit ott láttatunk, amit a lányok már terítenek is? Igen, a vendéglátó eladósok csinálják. Micsodát? Hát pohárkrémeket, kor ott sül a fasírozat. És még mi van ott? Hadd nézzem csak gyorsan. És még lesz prósza. Prósza? Vers után prósza? Milyen prósza? Kukoricaprósza. Az micsoda? Hát kukoricalisztből, tejből, tojásból, tejfőből készül, ezt jól ki kell keverni, tepsibe öntjük, és lekvárral megkenjük és megsütjük. Igen? Na, erre nagyon kíváncsi vagyok, mert ilyet még életemben nem ettem, és szerintem ideje lenne ezeket a dolgokat megkóstolni, mert nem mindegy, hogy mit adunk a közönségnek, hiszen a gomba fasírozott, ami itt van az asztal szélén, abból mindenki kapni fog. Elég sok van belőle, néhány ezer falat, úgyhogy néhány szakértőre lenne szükség. Azt a két vékony fiatalembert kérem szépen fáradjon ide, jó? És gyertek mehozni egy kicsikét. Nagyon jó. Na hát, mondjuk azt a gombát kóstoljátok meg, jó? Mert az vár reátok, az a feladat, hogy azt megkóstoljuk. Na, kíváncsi vagyok, hogy fog ízleni. Nehéz súlyú melósok. Nem baj, hogyha a melósok. Na, hogy ízlik? Finom. Nem rossz. Nem rossz, elmegy szódával. Oké, ez azt jelenti, hogy a hagyományaink szerint, ezek szerint jár mindenkinek, aki segített és készített valami finomságot az ászjelölteknek, illetve a műsornak. Egy őrület a kőben kazetta, köszönöm és gratulálok, ebből természetesen a fodrászaink is kapnak. Engedjétek meg, hogy bemutassam nektek azt a két fiatalembert, aki itt áll mellettem háttal, és amíg elpusztítják azt a rengeteg kaját, ami az asztalon található, ideje, hogy megismerkedjünk velük, hiszen Kovács László és Kazal Kolos arról nevezetesek, hogy súlyos helyzetbe hozták magukat az évek során, és ezt most megpróbálják a saját, illetve mások javára fordítani. Tehát két klubvezető következik, iránya a menza. Az az ászlónk. Mutasd? Nincs a... Igen, de ez nem igazán hasonlít a Leonardo-féle embertípushoz. De a jelvényünkre hasonlít. Aha. A szép kövér ember, azt mondják, hogy a magyar ember az mindig olyan kis húsos. Meg szeret enni. Szerintem egyébként azt mondják, hogy a kövér ember mindig is vidámabb,
mint a sovány. Ez talán annak köszönhető, hogy mindig puhán ül. Puhán ül? A fenekén. Ja, értem. A 100 kilósok klubja, egyrészt mi ketten, akik igazi tagok vagyunk, másrészt a pártoló tagok, akik valamivel népesebb gyűrűt alkotnak körülöttünk. És ők hányan vannak? Hát körülbelül 20. Egy biológia óra előtt éppen unatkoztunk, és mivel egy osztályba járunk, ezért elkezdtünk hülyeskedni, és végül is ebből lett a 100 kilósok klubja. Tagja lehet a klubnak bárki, aki hitelesen igazolni tudja mázsás vagy mázsán túli testsúlyát, és akinek belépési szándékát a tagság egyszerű többséggel elfogadja. A mérőeszköz az alapító tagok bármelyikének birtokában levő szobamérleg lehet. Egy súlynak számít bármely, élettanilag egybefüggő test. Hát ez nagyon kedves, miért van olyan, aki 2 darabba jön be az iskolába? Hát mondjuk, ha egymás nyakába ülnek, akkor... Ja, értem. Az nem számít egy 100 kilós. De azért lefogadom, hogy nincsenek olyan sokan, akik 100 kiló fölött vannak még rajtatok kívül. Nem, itt az iskolában mi ketten vagyunk. Miben vagytok azonosak? Hát a testsúlyunkban is többek között. Mennyi az? Az enyém 107. 106. És akkor a tekintélybeli különbség is a te javadra dőlt el, vagy hogy van ez? Nem, azt hiszem ez az 1 kiló nem sokat oszt vagy szoroz. Minden klubnak van általában, legalábbis a jobb kluboknak azért van egy olyan helysége, ahol rendszeresen tartják a gyűlést. Ez lenne a menza? Nem, ez nem a menza, hanem vándorol a helység, ugyanis tagok, pártoló tagok lakásain szoktuk megrendezni időnként a gyűlést, tehát ahol van konyha, ahova beengednek minket, tehát ahol van lehetőség magyarul. És akkor lezabáljátok magatokat a sárga földig, vagy? Kultúráltak vagyunk. Menzás néni mit szól, amikor itt megjelentek? Örül, természetesen örül. Gyakorlatilag azt hiszem, mi vagyunk az egyetlenek, akik felszokták dicsérni a kosztját, és többször repetáznak minden nap. Ezek szerint nektek erős a gyomrotok, mert minden evők vagytok? Mert nem hiszem, hogy olyan túl jó kaja lenne itt a menzán. Na az az igazság, hogy én bírom végül is itt a kaját. És hány adagot kaptok? Hát előfordul, hogy 2-3 is. Fejenként? Hát igen. És be is vagytok fizetve, vagy csak bejártok, mint ezt ne firtassuk, jó, mert ja? Van itt nekünk egy úriemberünk, aki megmérettetésre vár. Állj fel, légy szíves. Bemutatom nektek, ő Szatmári Dénes, egyébként szintén iskolánkba jár. Elmondom, hogy mi lesz a próba. Látjuk ezt a szép tortát, látjuk ott a tócsit, a 2 egyesített változatát kell elfogyasztanod, azaz egy tócsit megkenve egy kis orosz krémtortával. Nem tudom, mit szólsz hozzá, ez komolyan. Jó, elég lesz. Még egy kis krémet Pártoló tag lehet bárki, akinek testsúlya nem éri el a 100 kilót, és a tagság 2/3 többséggel elfogadja belépési szándékát. Gyakorlatilag jelvényviselési különbség van csak köztünk. Ezen gyök 100 kg van, az enyémen simán 100 kg van. Aha. És itt enni kell tudni, főzni kell tudni, vagy rendesen kell tudni viselkedni? Nem, vagy egyszerűen az jobban kell lenni veletek? Hogy ha jó pofa valaki, akkor azt már fölvesszük, és a többit majd megtanulja később. A klubnak nem célja bármely irányba történő súlyváltozás elérése. Tehát ez nem fogyókúra és nem hízókúra. Na de akkor minek van a klub? Ez evőklub, vagy evőtársulat? Nem, ez egy olyan társaság, ami nem csak a Lovasi Gimnázium tagjaiból alakult, hanem most már elmondhatjuk magunkról, hogy 6 iskola tagjait tömörítjük össze, tehát gyakorlatilag lassan sikerül kialakítanunk egy olyan közösséget, ami egy iskolán túli közösség, tehát a tagok elmondhatják magukról azt, hogy ők tartoznak valahova, egy olyan helyre, ami nem az iskola, nem az osztály, hanem egy veszprémi helyhez, egy jó fejtársasághoz. Tehát akkor lehet, hogy ebből egyszer egy turisztikai szakosztály lesz, lehet, hogy egyszer ebből egy énekszakkör lesz, vagy lehet, hogy egyszer esetleg egy diszkotáncbajnokságot szervező egyesület? Vagy? Így van, ha kedvünk van hozzá, akkor bármit. És mi van akkor, hogyha egy nap szépen betoppan ide egy 220 kilós ember? 2 igazolványt kap maximum. És akkor ő lesz a főnök? Nem. Hát azért az nem. Ketten majd lenyomjuk. Yeah. Ezt kézzel kell elfogyasztanod. Hogy történik elfogyasztani? Rád bízzuk, a lényeg, hogy a gyomrodba kerüljön a tányér tartalma.
Remélem ízlik. Ez a Tócsi 100 kilós módra. Úgy látom, Dénes ezt meg fog enni, szóval itt nem lesz hiba. Akkor megkérek mindenkit, hogy szokásainkhoz híven szavazásra tegyük fel a kérdést. A szavazás módja a következő. Mindenki kezébe fogja éppen esedékes Tócsiját, és hogyha igennel szavaz a kérdésre, amit majd felteszek, akkor beleharap a Tócsiba. Ha nem, tehát nemlegesen, akkor nem harap bele. Ha pedig tartózkodik, akkor a fejére teszi. Jó? Tehát a kérdés a következő. Vállaljuk-e, vagyis elfogadjuk-e tagnak, pártoló tagnak Szatmári Dénest, súlya miatt lesz pártoló tag. Aki igennel szavaz, akkor harapjon bele a Tócsiába. A két szolos középiskolos, Kazal Kolos és Kovács László. Ászjelöltek, mondanom sem kell. Egy ásztallér ide, egy ásztallér ide, egy készfogás oda, egy készfogás ide. Gondolom fasírfogyasztási kapacitásotok végtelen. Mit szorongatsz itt? Szeretnék még én is adni neked itt valamit. Ez egy jelvényünk. Persze nem hordhatod, csak emlékből. Csak dobálhatom. Oké, köszönöm szépen. Ha jól látom, akkor gyök 100 kilós pártolótag lettem. Köszönöm szépen. Foglaljatok helyet és vigyetek Bernadettnek egy kicsit, hogyha ő már megette volna azt, amíg Kolosék a helyükre érnek már is útban a színpad felé. Egy zenekar. A zenekar tagjainak személyi száma 2-essel kezdődik. Ennek megfelelően arról énekelnek, hogy az év 364 napján, amikor nincsen nőnap, föltennének egy kérdést. Mégpedig azt, hogy mi történne, ha ők fiúk lehetnének. A Proton új reményzenekara, a Moraliza. Ha én fiú lehetnék, nem sietnék így haza, és sohasem kérdezném, mi az, amit nem szabad. Egy álló éjszaka bőgetném a motoromat, és akinek nem tetszik, megmutatom, mit szabad. Veled száguldani a szabadság felé, mindent megtennék, ha én fiú lehetnék, ha én fiú lehetnék, minden könnyebb lenne rég, ha én fiú lehetnék, nem várnám a hó végét, ha én fiú lehetnék.
Liza! A hétfőn megjelenő nagylemezről hallottunk egy dalt természetesen. Ha én fiú lehetnék, Istenem, ha én fiú lehetnék ebben a zenekarban, na mindegy, hagyjuk, volnának ötleteim, de nem akarok szabódni, ezt megteszi helyettem Erika és Marian. Ők ugyanis a zászjelölteknek készítenek valamit, hogy egészen pontosan micsodát, ezt már is megkérdezem. Kötényeket, alátéteket kezdjük. De lassabban hajtsál meg, ki fogsz sodródni a kanyarban. A kötény az fiú vagy lánykötény? Hát ez egyaránt jó fiúknak, lányoknak. Ja, nincs, semmiféle különbség nincs itt a varrásban rajta. Ez nagyon szerencsés dolog. Még a moralizálnál maradva egyébként, hogy ha én lány lehetnék viszont velük szemben, és én kaphatnék egy ilyen kötényt, akkor biztos én lennék a kötényszemű Katica, így azonban sanszosabb, hogy belőlem csak a mocsoládi erdőkerülő válik. Na de hagyjuk a távlatokat. A távlatok amúgy is sokszor sajnos beszűkülnék, még akkor is, hogyha az embernek elég jó adottságai vannak, nagy akaratereje arra, hogy sikereket érjen el. Azt hiszem ez a helyzet következő ászjelöltünkkel kapcsolatban is. Úgy hívják, hogy Pál Zoltán. Szobor leleplezés következik, egyelőre még mozdulatlan a gépszobor. Ismerkedjetek meg tehát következő ászjelöltünkkel, Pál Zoltánnal. Ez egy gyerekautó, vagy egy felnőtt autó? Ez egy felnőtt autó. Igen, ez egy felnőtt autó. És te felnőtt versenyző vagy gyerekversenyző? A felnőttek között versenyző, nem tudom, hogy gyerek vagy felnőtt. De hogy kerültél a felnőtt kategóriába, mert azt hiszem még nem lenne ott a helyed, ugye? Hát jól sikerült a szereplés az úttól és az ifjúsági kategóriában, és így korkedvezménnyel fölépettem a felnőtt géposztályba. Hány éve vezetsz? 6 éve kezdtem el gokartozni. És ott milyen eredményeid voltak? 84-ben második voltam, ez még az úttörő géposztály, 85-ben harmadik, 86-ban megnyertem a kategóriában a bajnokságot. Ezek országos versenyek? Igen, ezek országos bajnokságok. 87-ben az ifjúsági kategóriát megnyertem, és akkor léphettem ebbe a géposztályba. És ezt ki mondta, hogy te ide léphetsz? Hát ezt mi kértük, hogy ide léphessünk, és megengedték. Tehát, mert elvileg nem lehetne olyankorú gyereknek, olyankorú embereknek versenyezni, mint én vagyok. És mi az mit jelent, hogy te meg te, vagy te meg kicsoda? Én is a segítőim, a szerelőim, édesapám, testvérem és anyu. Mama is szerel? Nem szerel, ő ilyen lelki támasz a versenyeken. A Forma 1-es világban azt tudom, hogy pokoli alkatrészárak vannak, mert pokoli pénz az egész. A gokartnál ez hogy áll? Hát a gokartnál nem ennyire nagyon, de magához a méreteihez viszonyítva elég drága. Nagyon drága. Szóval nem lehet féktelenül tördelni, meg. Szóval nekünk vigyázni kell arra, hogy ha tréningezünk, akkor csak 20 kört menjek, hogy ne kopjon a gumi, meg ne kelljen olyan gyorsan dugattyút cserélni benn. Szóval nekünk mértéket kell tartani még a tréningbe is. És ez elég nagy hátrány, hogy a versenyek előtt nem tudjuk igazán betréningezni a pályát, vigyáznunk kell a gépre. És hát nagy mérgelődés, amikor főleg az én hibámon kívül, vagy esetleg az én hibámon kívül összetörik a gép. Én kiheverem mondjuk egy hét alatt azt, hogy fáj a hátam, akármi, de azt, hogyha eltörik valami rajt, vagy eltörik a tengely, az keményen zsebre megy. Pontosan milyen összegbe kerül egy ilyen autó fenntartása egy évben? Hát ahhoz, hogy valaki nemzetközi szinten jó eredményeket érjen el, körülbelül $500 000 forint szükséges. Tehát ez belemegy arra, hogy egy Európa-bajnokságon vagy világbajnokságon egy tartalékvázat venni, annyi gumit, hogy tréningezni lehessen, egy tartalék motort venni, szóval meg azokat az alkatrészeket pótolni, amik esetleg kopnak, vagy törnek. És akkor ebben még az autóára nincs is benne? Ebben nincs benne. Értem. De ehhez képest azért nem lehet olyan rossz helyezés ez az országos negyedik a felnőttek között. Nem, de mégis itt megálltunk.
a dobogó szélén, mert előrébb jutni nem nagyon tudtunk épp ezért, mert meglehetősen drága ez a géposztály, és igazán annyi pénzünk nincs, hogy a nemzetközi eredményeket is olyanokat szerezzünk, amit már jegyeznek. Most hány hónapja áll a fészerben az autó? Hát tavaly júliusban törtem össze. Azóta itt van? Igen, azóta próbáljuk megjavítani, és hát egy kicsit üzemképes állapotba hozni. És mikor lesz legközelebb valamilyen megméretés, amire már ki tudjátok az autót vinni? Nem tudjuk, hogy lesz-e még megméretés. Tehát ezt most már belátjuk, hogy ezzel a vázzal már nem nagyon érdemes itt versenyezni. Tehát megpróbálunk valami szponzori támogatást szerezni, és akkor esetleg feljebb lépni, tehát autóba jönni, de ez nagyságrendekkel nagyobb anyagi támogatás kell mondjuk, mint egy go-karthoz, de hogyha csak annyi támogatást adnának, hogy abból megfelelő szinten tudnánk go-kartozni, akkor folytatnánk a go-kartozást. Mi történik akkor, hogyha a szülőknek nem sikerül előteremteni azt a pénzt, amire szükségetek van ahhoz, hogy az országos bajnokságon elindulhass sikerrel? Hát, hogyha a szüleimnek nem sikerül előteremteni a pénzt, akkor én kihagyok pár évet, és hogyha elvégeztem az iskoláimat, akkor megpróbálok újra. Tehát akkor indítok egy ilyen nagy hadjáratot, és megpróbálok pénzt szerezni. Rá tudnám szentelni az időmet, akkor csak ennek élnék. És jóval könnyebb lenne szerintem egy pár év múlva pénzt szerezni. Talán a mostani gazdasági helyzet is bejátszik, hogy kevésbé adnak pénzt. Bár akkor nem nagyon lesz mire hivatkozni, nem? Mert akkor éppen nem lesznek eredményeit, hogyha addig abba hagyod. Szóval ezek az eredmények, ezek akkor is megmaradnak, hogyha elmúlik 2 év, de viszont hogyha most go-kartozok tovább és ott kullogok a végén, akkor ezek viszont lerontják azt, hogy én egyszer jól is versenyeztem. Pál Zoltán. Ászjelölt. Az ásztalér pedig a tehetség valutája. Én nagyon remélem, hogy sikerül majd egyszer beváltanod. Az ásztalér értéke egyébként nem inflálódik, és állítólag a beváltásban lehet, hogy valaki a segítségedre lesz, mármint a sikerre való beváltásban. Foglal helyet mellettem ugyanis a Veszprémi Diák Menedzser Klub, akik arról híresek, hogy például mi indítottuk útnak az ország körüli túrát, amit Karakai Mihály és Kovács Gyula csinál, és ezzel az állami gondozottak életkezési alapjának a növelése a szándékuk. Most jelen pillanatban Almádiban is szeretnénk létrehozni egy diákmenedzser klubot. Tudtok-e segíteni Zoltánnak, mert azért úgy érzem, hogy itt lenne mit segíteni? Igen, ez természetes. Mindenkinek segítünk, aki valami problémával fordul a klubunkhoz, és már ki is dolgoztunk egy munkatervet, amit meg szeretnénk mutatni. Azt mondja, hogy Pál Zoli mit vár tőlünk? 1. Tudjanak róla, reklámház újság, 2. szponzor, 1 vagy több, 3. pénz, gokártozáshoz vagy autózáshoz, 4. menedzselés, összefoglalva 1. cikkírás, szövetség megkeresése, TV, gépipari vállalatok, kereskedők, vállalkozók megkeresése, 3. egyéb pénzforrások felkutatása, beéritek 500 000 forint és 2 millió forint körüli összeggel, ugye? Aláírás Nyuzsi? Hát igen, ezek lennénk mi. És ti vagytok Léda és Brigitta. Én nagyon remélem, hogy az adás után összejöttek és meg tudjátok beszélni ezeket a dolgokat, és bízom benne, hogy sikerül a Diák Menedzser Klubnak dűlőre jutnia. Most pedig lássunk már is 2 újabb ászjelöltet. Ők azt hiszem már megtanulták magukat menedzselni, nem csak tanulnak, hanem tanítanak is, nem akármit és nem akár hogyan. Kis Katalin és Szakál Attila, ismerkedjünk meg velük. Állj ki utána. Bejön a lány.
Várjuk meg. Nagyon jó. Ez jó? Próbáljátok még ezt így? És akkor ezt így? Nagyon jó. És leérkezéskor még annyit, hogy a lány, amikor már átfordul, akkor nyissa ki erősen, tehát izomból nyitni. Van egy olyan mondás, hogy aki nem tudja, azt tanítja, aki pedig tanítani sem tudja, az a tornatanár. Mi, amikor lejártunk magunk edzeni, saját magunkkal foglalkoztunk, szépen csorogtak mellénk emberek, mindig kérdeztek minket. Ebből kifolyólag megfogalmazódott bennünk, amit esetleg tudat alatt tudtunk. Tehát azáltal, hogy megfogalmazza valaki másnak, elmagyarázza, akkor sokkal jobban rögződik Sok magában. kérdés a laikusoktól kihozta belőlünk azt, hogy az oktatásban is emelkedtünk ugyanúgy, mint saját magunk szintjét is emelni próbáltunk. Aztán mi többet akartunk, elkezdtünk magunktól gyakorolni. Hol? Edzésszámban is. Vagy hol? Anyu testnevelő tanár, és meg lett beszélve az ottani iskolának az igazgatójával, hogy bejárhassunk néha gyakorolni. És akkor először ketten voltatok, és utána Először egyre többen? ketten voltunk, és akkor utána egyre többen részint onnan, ahol elkezdtünk mi tulajdonképpen táncolni, onnan jöttek egyre több páros, és utána az ismeretségi körből most már egyre több. Belőlük alakultak ki tulajdonképpen a mostani versenyzőpárosok, és ezáltal így összejött egy jó kis társaság. És ilyen egyszerű, hogy az ember tud egy kicsit rock and roll táncolni, vagy tud rock and roll táncolni, és az emberek köré szerveződnek, és végül is lesz egy rock and roll klub? Lehetséges. Hát tulajdonképpen Attilának ez már régebbi álma volt, hogy szeretne egy klubot alakítani, vagy valami tánccal komolyabban foglalkozni. Tényleg abszolút ő a főnök? Neki kell a főnöknek lenni? Igen. Hát abból kifolyólag, hogy én vagyok a szivacsgödör. Mi vagy te? Szivacsgödör, tehát én kapom el. Ja, és akkor te mi vagy? Tehát ő a munka végrehajtója. Na most ő neki rossz kedve van, rosszul csinálja a gyakorlatot, attól még én el tudom kapni. Nekem rossz kedvem van, ő hiába csinálja jól a gyakorlatot, leejtem. Igen, hát egy szempontból megbízhatsz benne, hogy ő mindig G-vel esik visszafelé. És amúgy is mindig ő a domináns a munkát tekintve is? Nem enged mást. Nem? Na. Hát olyan téren, amikor a klubmunka van, akkor egyértelmű, hogy megoszlik, Ja, sőt, nagyon átterelődik a de saját katira. munkánkban. Saját munkánkban egyértelmű, hogy... És te mit csinálsz még azon, hogy táncolsz a párosban? Hát akkor varrom a ruhát, meg egyéb megjelenéshez kosztümöket varrok, hogy azért valahogy meg tudjunk jelenni egy Milyen sok pénzbe kerülne egyébként? Hát rengetegbe. Egy fiúnak körülbelül 10-valahány ezer lenne egy ruha, ha varratnánk. Így kijön pár ezer forintból. És nektek, vagy a klubnak üzlet lesz a rock and roll? Nem, semmiképp. Csak a gazdasági fennállásához szükséges úgynevezett gazdasági tevékenységet fogunk csinálni. És titeket mi izgat jobban? Melyik fajta tánc? Hát az akrobatikus. Engem meg a 14 éven alattiaknak a tánc tanítása. Hát hány éves vagy te? Hát 19. És akkor mi izgat benne? Az, hogy... Ez egy újdonság Magyarországon még. Az, hogy egy fiatal kis párost elvinni versenyre, és látni az ő örömüket, ami nekem akkor pici koromban nem volt meg, nem volt lehetőségem olyan helyekre járni, ahol különösebben megtanuljak táncolni. Abból is kifolyólag, hogy Pere-Martonban lakom, nem városban. A város mindig több lehetőséget nyújt egy embernek. És mire vagytok büszkébbek, arra, amit most csináltok, mint táncpedagógusok, vagy az eredményeitekre, amit egyébként nem ismerek még? Szerintem összefügg a kettő, mert nem tudom, én ugye együtt a kettőre. Az is eredmény, hogy saját pár tanítványaink hoznak eredményt. Az is számunkra. Tehát például tegnap volt egy verseny, országos divattáncverseny Pesten a szakszervezetek fővárosi művelődési házában, és egyik párosunk első helyet ért el, és volt még egy 5. és egy 6. helyünk. Kis Katalin és Szakál Attila. Na ugye, mindjárt más. Hát engedjétek meg, hogy egy áztalért ide, hadd gratuláljak. És oda is egy áztalért
Attila. És most még bizonyosodjunk meg arról, hogy mit tudnak a tanítványok, és mit tudnak Attiláék így együtt, hiszen tudjuk ugyebár, hogy a tánctanári munkájuk első gyümölcse már is beérett, mert tanítványaik közül többen díjat nyertek. Lássuk tehát őket együtt itt a tér az övék. Most következik az Anaconda Rock and Roll Club, a sport neve pedig Akrobatikus Rock and Roll. Kis Katalin, Szakál Attila és az Anaconda Táncklub. Enesd! Ja, Istenem, jó. Attila, gyertek ide! Lihegjétek ki magatokat egy kicsit, és foglaljatok helyet itt az ász sarokba. Én nagyon féltem, hogy Katalin sugárirányba fog távozni, de sikerült nem eldobni, nagyon jó. Bemutatom a mellettem levő úriembert, akit úgy hívnak, hogy Gergye Balázs. Semmi más nem tudok róla, csak annyit, hogy már legalább egy hete dolgozik. Nagyon aggódom érte, mert fáradtnak látszik. Mit csináltál? Rajzoltam, az ásznak rajzoltam egy borítót, egy emblémát, ami a csúcsra törést fejezi ki. A következő oldalon egy térkép látható, Magyarország térképe, az ász megfordulási helyeit követhetjük nyomon a térképen. És végül is ez az egész könyvet te kötötted, ha jól tudom, és aztán még sok-sok lap van benne, ugyebár ide pedig mi kerül? Az ászok aláírásai, ászjeletek aláírásai kerülhetnek ezekre az oldalakra. És azok is, akik természetesen segítenek nekünk a műsor létrehozásában. Ígérem, hogy ma már tele fogjuk firkálni. A veszprémi ászjelöltek mind bele fognak kerülni, neked pedig jár egy őrület a köbön ászkazetta, mert segítettél. Köszönjük szépen. Következő ászjelöltünk egy Csergőfi Eszternek hívják. Van sütnivalója, tűzbe tudja hozni az ománcot. Itt az idő, hogy megismerkedjünk vele.
Azt megnézhetem? Ezt. Ez miről szól? Ez egy ilyen állat, csak senki nem is mindenki azt mondta rá, hogy ez egy koponya, vagy valami ilyesmi. De valaki koponyának nézi, valaki meg állatnak. Ez egy vércsepp, vagy egy könycsepp rajta? Hát attól függ, hogy ki. Hát végül is mind a kettő. Hát te minek szántad? Hát egy ilyen véres könycseppnek. Nem is tudom, szóval olyan jó kimagaslik onnan az a vörös szín, de végül is vércsepp is lehet. Egyáltalán mekkora képet lehet csinálni egy tűzdomászból? Attól függ, mekkora kemence. Én el tudnám képzelni, hogy mondjuk egy nap bekopogtatna ide egy milliómos, és azt mondanám, hogy ő szeretné kicsempézni a fürdőszobáját ilyen tűzdomász darabokkal, és ez pont olyan csempe méretű, és akkor sok képet csinálni, és azt kirakni egy ilyen egész falra. Mit szólnál egy ilyen ajánlathoz? Hát attól függ, hogy milyen képet kell csinálnom. Mit tudnál kezdeni egy ilyen fürdőszoba falal, amit így ilyen apró csempékből, tűzdomász csempékből kéne kirakni? Hát olyan képet csinálnék, amilyen valamilyen ilyen cseppek vannak rajta, hogy összefüggjön a fürdőszobával. Szóval semmiképpen nem ilyen kis pillangok szálljanak, meg ilyenek, hanem valami olyasmit, ami odafügg. Szóval, hogy olyan legyen az egész, mint hogyha vizes lenne a fal. És akkor ilyen cseppekből ezt meg lehetne csinálni. Lehet, hogy jó is néznek ki a végén. Még az is előfordul. De mikor érzed magadról azt, hogy művészetet fogsz csinálni? Nagyon rosszul hangzik ez a szó, de... Hát én akkor fogom azt érezni, hogyha a legtöbb embernek, akik megnézték a képeimet, szóval azt mondják, hogy tényleg tetszik neki, meg szép, meg jó, meg hogy érdemes őket eladni, meg mit tudom én, szóval, hogyha olyan képeket csinálok, amik nem tetszik, szóval az embereknek nem tetszik, és hát nagy része nem tetszik nekik, akkor lehet, hogy el is menne a kedvem az egésztől, mert így mondjuk nem sok ember látta meg a képeimet, de hát mindenki azt mondta, hogy jaj, de szépek minden, de ez szóval bennem van az, hogy lehet, hogy csak azért mondták, mert ismernek engem, és akkor szóval ez így nem tudom így eldönteni, hogy akkor most tényleg tetszik-e nekik, vagy csak azért mondták-e, mert hogy ismernek, és nem akarnak megbántani. Amúgy hogyan kezdtél el vele foglalkozni? Hát, hogy egyszer voltam egy táborba, amikor olyan 6-os lehettem, de véletlenszerűen mentem csak el, hogy miért ne. Te nyaralni mentél oda, vagy? Nem, hát tudtam, hogy ez ilyen tábor, csak még soha életemben nem hallottam azt, hogy tűzzománc, meg szóval ott lehetett mindenfélét csinálni, ilyen képzőművészeti tábor volt. És rögtön az első napon már csináltad is? Nem, hát nem csináltam semmit, épp ez az, hogy ott voltam a táborban, és nem csináltam semmit, mert nem volt ötletem, meg nem tudom, szóval semmit nem csináltam, az volt a lényeg. És az a nő, aki tanított minket, az nagyon mérges lett rám, és azt mondta, hogy ha nem csinálok valamit, akkor hazaküld. És akkor mondtam neki, hogy hát de mit csináljak, hát semmi ötletem nincs. És akkor elém rakott egy ilyen könyvet, amiben ilyen különböző tűzdománcok voltak, és mutatta azt a képet. Igen, azt, hogy azt csináljam meg ilyen drótokból, mert ha nem, akkor mehetek haza. Hát azt akkor megcsináltam, és akkor így maradtam ott a táborba. És ezért rögtön tetszést aratott? Hát igen, meglepődött ő is, hogy meg tudtam csinálni. Hát én is meglepődtem, nem gondoltam volna, hogy meg tudom csinálni. Először azt hittem, hogy ez te vagy, mert alá van írva, hogy Csergőfi. Én mindenki azt hisz, hogy ilyen önarckép, de nem az. Neked van benne valami, szóval van szemben meg szája. Az igen, lehet, hogy hasonlít, nem tudom. Elég absztrakt. Hát igen. Nem? Az. Na most ide figyelj. Ez a Barbie baba-szerű jelenség itt a jobb kezemben, és ez az állarc, ez egy kicsit eltér egymástól szerintem. Igen. Stílusban is, meg színben, meg minden. Szóval melyik vagy te? Hát inkább az állarc, azt hiszem. Inkább az. A másik az csak úgy jött. De milyen okból jött? Megkért a szomszéd kislány, hogy adjál neki egy Nem, megtetszett, meg eleve, szóval volt már egy ilyen elképzelés, hogy egy ilyen szépet is csináljak, ami tényleg jól mutat, mert ez elég jól néz ki szerintem. Tehát ebből biztos sokat el lehetne adni mondjuk egy vásárban. Persze, hát ilyen kacatnak biztos. Semmi érték. Szerintem az én szememben semmi értéke nincsen. És ennek? Hát annak van. Azt például nem adnám el semmi pénzért. Te arra vársz, hogy a dolgok történjenek veled, tehát hogy bekopogjanak, hogy azt mondják neked, hogy akkor kislányom csináld, vagy pedig azért magad is akarod és csinálod? Hát, hogyha valaki eleve így jön, vagy csinálom, akkor biztos, hogy nem csinálom. Úgyhogy eleve így nem kopog be hozzám senki, se a szüleim, se senki, mert akkor tudják, hogy csak azért sem fogom megcsinálni. Ezt mindig akkor csinálom, amikor kedvem van hozzá, és tényleg úgy érzek magam annyira, hogy meg is csináljam. Mert hogy elkezdem, és akkor félbehagyom, az úgy nem jó. Ha elkezdem, akkor már csináljam is végig. És mikor lesz a nagy megméretés, amikor az ember odáll valahol, és mondjuk beterít egy falat tűzdománccal?
Hát Nem nem tervezel tudom. ilyet? Dehogy nem. Szeretnék majd persze egy kiállítást, de hát ez még nagyon távoli. Olyan 2 éven belül, körülbelül, akkor mindenképpen. Aztán majd ott eldől, hogy tetszenek-e a képeim, vagy sem. Hát ismerünk azért néhány olyan képzőművész most már a történelem folyamán, akikre a kortársaik mindig azt mondták, hogy hát iszonyan mit csinálnak, és aztán később világhíres művészek váltak belőlük. Hát talán biztos nem fogják ezt mondani. Na, mit jelent az az, hogy művészet? Hát a fene tudja. Ez egy jó kérdés. Csergőfi Eszter. Ászjelölt, egy tallér, egy készfogás. Foglalj helyet. Közben hallottam, hogy némileg kép és hang kimaradt az adásból. Úgy látszik, Murphy betette a lábát, de reméljük, hogy többször nem jön ide be. Ami elromulat, az el is romlik. Mellettem azonban egy fiatal ember, aki Gyulafi Rátótról érkezett, úgy hívják, hogy is hívják? Radics József. Szia Józsi. Ő pontosan 13 éves, és az ottani általános iskola mind a 258 tanulója és pedagógusa aláírta azt a levelet, amelyet elküldtek nekünk, és amelyben figyelmünkbe ajánlják a jövő egyik nagy meteorológusát. Tudom, hogy nem tartasz otthon békákat, és nincsenek radarok sem a háztetőre felszerelve, és tudom, hogy nagyon komolyan végzed ezt a munkát. Mondd csak, milyen idő lesz áprilisban, mondjuk április 20-áig, amikor a következő ászműsor lesz Hódmezővásárhelyen? Áprilisban a sokévi átlaghoz képest hűvösebb, és az átlag feletti csapadékra lehet számítani. Átlagos napfénytartam, váltakozó felhőmagasság, ködmentes idő várható, viszont szeles, gyakran fog fújni erős szél, főleg észak-északnyugat irányból. A csapadék ilyen napcsoportokban fog hullani, mely a hónap elején hosszabb napcsoportban, és főleg záporeső, eső formájában. Hú, hát ez nagyon komolyan hangzott. Kíváncsi vagyok, hogy így lesz-e, és remélem, hogy jobban bejönnek majd a jóslataid, mint a Meteorológiai Intézetnek. Következik az utolsó ászjelölt duó, úgyhogy nagyon figyeljetek ti ott Hódmezővásárhelyen, diákzsűri, mind az 5-en. 2 lány következik, össze a 2-en vannak, legalábbis ők azt állítják, hogy 4-en vannak. Mi ezt igazából nem értettük, de ez teljesen logikus, hiszen ők lányok. A másik 2 a 4-ből az állítólag fiú. Őket azonban sohasem hagyják szóhoz jutni ezek 2-en, akiket úgy hívnak, hogy Forró Angelika és Pintér Krisztina. És akkor egyszerűen vásároltunk be, emlékszel? Aztán tudom, majd pakokkal mentünk, és akkor lássuk a fejére, meg mondom, ilyenek. Hát egy csodom, meg amikor a Hódkos a füves pályán simán gigánsod, reggeli harmadikon, és akkor megyünk, és akkor egyszer puff, eleserélne le, csak hogy gigáncsol egyszerűen. Volt színe? Volt. Jaj, szép hegyeken mi? Ó, öcsém. Na állj meg! Most meg van állítva? Meg. Még kezd megállítani? Hát mert most nem játszunk. Ki tud jobban sakkozni? Kettőnk közül gondolod? Hát szerintem én. Miért van itt még valaki más is? Hát ő. Ez van. Én most tanulok tőle sakkozni. És a Sergio és a Stefán, ők nem tudnak sakkozni? Hát velük azért nem mindig lehet, ám nem. Kedves csak sakkoznak. Néha kell egy kis edzés, meg erősítés, meg készülés. És kivel könnyebb bánni, Sergioval vagy Stefánnal? Szerintem egyformán nehéz, de most mindegy, hogy ő rúgd a 11-est, vagy én rúgdal neki, vagy pedig szetteket. Szoktatok focizni egymással? Hát persze. Hol? Pályán. Van lent, azt van pályán. És Sergioval milyen focizni? Rémes, mindent megfog. Ami 11-es. És Stefán? Stefán, hát az nem tud olyan jól focizni, viszont jól teniszezik, úgy megküldi a teniszlabdát, hogy viszi az ember kezét. És hogy tetszik nekik, mondjátok, ez a város? Városként nem tetszik. Már üdös a levegő, meg hasonlók. Üdös a szép. Mi tetszünk benne? Hát nem. És hogy döntöttetek éppen a 2 sportembervel, Stefán Edberg mellett? Sergio Gojko Ecel. Na, hát ne tudod legalább írni a nevét. Itt hadd ne. Jó. Szóval aranyosak voltak, szépek voltak, csinosak voltak, jól csináltak, amit csináltak. Profi. Igen. Boris Becker szóba se jöhetett volna? Egy paradicsomokkal nem foglalkozunk. És miről szoktatok beszélgetni? Sergioval miről lehet beszélgetni? Fociról, meg most nem beszél velem, egy 7 éves spanyolul tanulok, és azt mondta, hogy ha én megtanulom spanyolul, akkor nem áll velem szóba. Eddig milyen nyelven beszéltetek? Angolul. Tudsz angolul? Hát egész jól. Hát ahogy Sergio. Hát ez a Sergio. Hát és igen. mit szeret enni? Bifszteket. De mert, szóval azt szereti, de mikor edzés van, akkor nem ehetik azt, mert vegetáriánus kosztra vannak fogva.
de itthon sutyiba. És hogy szoktad fölkészíteni egy meccsre? Csinálja fekvőtámaszt. Megfoglak enyém lesz, a napon megkergetünk. És a mama mit szól hozzám? Hát az anyukám még, apukám tegnap mondta, hogy hát meghallgatlak és nagyon, de halvány gözöm nincs arról, hogy mit beszélsz. Úgyhogy már teljesen belenyugodtak, hogy így vagyok, meg mondom, hogy megyek a Krisztihez. Kihez mész? Krisztihez. Nem értik. Mondom, Steffhez. Jó, hát tudom. Akkor már így meg. Na világos. Na és Stefánnal mi van mostanság? Mostanság, hát állítólag megnyerte azt a meccset, ugyebár. Még nem döntő volt, még ezt nem tudom, mert még nem telefonált. Már Stuttgartban. Már Stuttgartban, igen. És nem telefonált még? Nem. Hát és ezt te hogy veszed így? Hazajön majd. Milyen fiú Stefán Edberg itthon? Itthon? Ó, aranyos. Meg ágyaz, meg néha porszívozik, de azt utálja. Azt mondta, virágot öntözni szereti, de nyírbálni nem. Szóval... És még mit szeret? Mit szeret? Engem persze, hogy engem. A sakkozás egyébként melyikötök sportja? Enyém. És mennyire sport? Fú, első osztály minősítésem van. Tényleg? Igen. A sakkozásban tud segíteni neked a versenyen valamelyik fiatalember? Különösebben nem, egyedül készülök, legfeljebb meghallgatja, hogyha valami megnyitás vagy végjátékzavarom van. Nem értem hozzá különösebben. Nem? Nem. És csak akkor beszélgettek, amikor ti ketten együtt vagytok, vagy azért otthon is? Otthon is. Muszom már csak megtárgyaljuk, mi volt otthon. És a megbeszélések, meg a nagy találkozások azok hol szoktak megesni? Buszon. Buszon? Olyan volt, hogy Csirke elment vérvételre. Nem mondom, csak úgy hülyeségben mondom, már megíroztakodott a Stefán, mi leszünk a Szergyoval keresztül. Ilyen idős hölgy nézett ránk, fölállt 2 lépéssel odébb, mert mint ha nem is tudom, szóval nagyon komolyan vesznek minket. Ez a mindenki komolyan veszi, tudod. Mert osztálytársaink is, és akkor Uramisten, mit csináltatok már megint, meg minden. Szóval nagyon komolyan veszik az a baj. És tudnak a szerelemről, hogy ezek léteznek? Ez nem szerelem, ez? Ja, igen, nem szerelem. Tudnak már persze. Tudnak csak nekem vannak ilyen földhöz ragadt kategóriák. Igen, neked. Mik a rossz tulajdonságai a fiúknak? Olyan nincsen, leszoktatok. De hogy nincs. Leszoktatok. Hát visszabeszélnek. És mit szerettek legjobban ezekben a fiúkban? Te például Sergiónak melyik részét szereted legjobban? Ugye, hogy van egészben. Hát úgy az egészben tényleg. Van aranyos, kinézéstelen kisfiús, meg jó vállai van. Ilyen vállakkal. Hát olyan vállakkal kisfiús, na. De hogy az arca. Na, úgy az egészet. Hát magát az egészet persze. Stefánban is az egészet? Van kezei is mondjuk azért elég jók. Azért tud nővel játszani. Lábai kicsit följebb, de hát most nem részletezem. Na jó. Várjál, ezt még fel kell venni. Igen? A Sergionak ekkora keze van, és üzeni neked, ha még egyszer rájönnek ezt a Tina Turner forint öfelére, ilyet ad. Majd átadom magam. Jó. Forró Angelika és Pintér Krisztina. Asztalért, gyorsan vegyük át, készfogás, puszi, készfogás, puszi. Hogy 2 lány ennyit beszélni, hát még soha életemben nem láttam, ritka, mint a fehér olló, úgy összetartozik a 2 szár, amit itt tessék parancsolni, átvenni. Köszönöm szépen. Most pedig, amíg megjön a telefaxunk Hódmezővásárhelyről, mert nagyon remélem, hogy a zsűri már feladta, megnézzük, hogy kik vannak a színpadon. A színpadra ugyanis már is útban van a Kortársak zenekar. A dal címe az Ölelés sem véd. És nem véd tovább senki teste. Most újra alszom egy évszázadot, milyen hirtelen jött az este. Tudod,
A mennyország az bennünk van, és csak keresned kell, felejteni. Van villamos vezetéke, védene. Az ölelése véd, az álmodtól. Az ölelése véd, az ölelése véd, az álmodtól. Az ölelése véd. Éjszaka ébredek, és szétszakadt testtel. Milyen jó lett volna édes, ha nem tévedsz el. Ez a város nem tesz jót neked. Tedd tönkre hát, mielőtt ő tönkre tesz. Látod, szökik a szél a hegyek felé, és te közömbös vagy, akár a tél. Nem jön eső, és már az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az álmodtól. Az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az álmodtól. Az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az álmodtól. Az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az ölelés sem ér, az álmodtól. Az ölelés se véd, ők voltak a kortársak. Ami kortársak, megkérem a zenekart, hogy fáradjon oda a könyvkötő úrhoz, és véssék be a nevüket az újonnan szerzett kis könyvecskénkbe. Közben nem tudom, hogy érkezik-e a telefaxunk, de nagyon reménykedem benne, hogy a hódmezővásárhelyi zsűri elindította már. Hajnalka itt áll mellettem, már, hogyha jól látom, az új moralizálem, ez már dedikálta, és nagyon szép. Már indul is, nagyon jó. Az adományozó levél fele már megérkezett, már csak a nevet kéne tudnunk. Mindjárt megtudjuk. Na gyere, édes, azt mondja, hogy... Na, én már látom. Na jó van, akkor ha ő az, akkor ő az. Illetve pontosabban ők azok. Ezek szerint Veszprém Ásza ezen a napon, Kis Katalin és Szakál Attila. Hajnal, gyere, menjünk oda középre, és adjuk át. Gyertek ide. Én átadok egy ász oklevelet, sok szeretettel fogadjátok, és nagyon sok sikert kívánok. Nektek pedig köszönjük szépen a mai figyelmet. Megkérem azt, hogy az ajándékokat hozzátok be, az ászjelöltek pedig menjenek az ászaszalhoz, és kajáljanak mindent, kóstoljatok meg mindent, ami csak van. Legközelebb 1 hónap múlva jelentkezünk Hódmezővásárhelyről április 20-án. Hello, kellemes hétvégét kívánok!